Eltelt 30 év. 30 év egy ember életében azt mondják nem túl sok, de egy cég életében legalábbis ahogy megéltük elég hosszú. Ugye indultunk 91-ben 4 fővel, ez a 4 fő kezdte el a termelést és egy minimális árbevétellel. És aztán szépen fejlődött a cég, 95-ben új székházat építettünk Budaörsön. Utána tovább mentünk Sorskuton, 2002-ben egy üzemet indítottunk el, majd később megint Budaörsöt bővítettünk. Utána pedig Sorskuton egy újabb üzem építése kezdődött, ahol már ténylegesen a mai állapotokat hoztuk létre. És oda jutottunk, hogy 2020-ra a létszámunk, a munkatársi létszámunk 220-ra bővült. De nem ez a nagyon fontos dolog, hogy hova megy az árbevétel. Az sokkal fontosabb, hogy azzal, hogy mi ilyen árbevételt tudtunk realizálni, hány embernek segítettünk létrehozni azt, amit ő megálmodott, létrehozni az építési álmát. Hiszen Mapeinek ez az egyetlen küldetése van, ami az elmúlt 30 évben, ahol rengeteg változás történt a Mapei életében, ez az egy dolog, ez változatlan volt. Hogy környezet és egészségbarát termékeinkkel és elsőre végleges építési megoldásainkkal segítsük az építőket, építtetőket, kivitelezőket, kereskedőket, tervezőket, mindenkit, aki csak az építésben van, a jövő épületének megalkotásában, az építési álmaik megvalósításában. És erre mindenkor készen áll. Ennek megfelelően követtünk el jó néhány dolgot a piacon, amit azt hiszem szinte még senki. 2016-ban létrehoztunk egy közösséget, a Magyar Építőipari Szakemberek Közösségét, azzal a céllal, hogy segítsük a szakembereket, az építőket abban, hogy kevesebb költséggel és nagyobb bevételre tegyenek szert. A másik célja a közösségnek az egy nagyobb dolog volt, az volt, hogy az építőipari szakmákat a társadalom szemében sokkal magasabb szintre emeljük, nagyobb megbecsülést szerezzünk az építőipari szakmáknak és az építőknek, valamint, hogy a gyerekek szemében, akik a pályaválasztás előtt állnak, 7-es, 8-os gyerekek, szívesen válasszák az építőipari szakmákat a jövő hivatásuknak. Van egy nagyon jó kezdeményezésünk, és pedig nem más, ami szintén a szakembereket szolgálja, és szakembereknek a nevét igyekezzük felemelni, ez a Mesterek Mestere díj, amit 2015-ben alapítottunk, azzal a céllal, hogy a mestereknek, a szakembereknek, amit ők megalkottak, az eredményüket, az épületeket, a burkolatokat megmutassuk a nagy közönségnek, és a legjobbakat, akit a nagy közönség legjobbnak tart, akit a zsűri legjobbnak tart, pedig jutalmazzuk. Van egy nagyon fontos dolog, amit mindenkinek tudnia kell, aki velünk együttműködött. Hogy az, amit nekünk támogatás segítséget adott azzal, hogy velünk építette fel az épületeit, azzal nem csak minket támogatott, hanem azokat a gyerekeket, kórházakat, iskolákat és mindenkit, akit mi tovább támogattunk. Ugyanis a Mapeinek egy nagyon fontos küldetése az is, hogyha kap a társadalomtól, vissza is adjon. És ennek fényében nagyon sok területen ott voltunk. Támogatunk iskolákat, szakiskolákat abban, hogy jobban tudjanak oktatni. Támogattunk egyéb iskolákat, hogy ők jobban tudják átadni a gyerekeknek a tudást, amit szeretnének. Támogatunk kórházakat, hogy jobban tudják a betegeket, a beteg gyerekeket kezelni és egészségessé tenni őket. És még nagyon sokrétű helyen voltunk ott, és sok támogatást adtunk. És köszönöm ezt is mindenkinek, aki együttműködött velünk, azzal, hogy minket hozzásegítette ahhoz, hogy ezt megtegyük. És végül, amit nem hagyhatok el, szeretném mindenkinek megköszönni azt, hogy a Mapeit segítette és támogatta 30 éven keresztül. Köszönöm a Squincy családnak, Giorgio Squincynek, Adriana Spazzolinak, a gyerekeinek, Veronika Squincynek és Marco Squincynek a bizalmat, nem csak felém, a belém vetett bizalmat, hanem a csapatba vetett bizalmat, hogy megbíztak bennünk, hagyták, hogy termeljünk, segítettek minket minden téren, és hogy az ő hozzájárulással is sikerült ezeket az eredményeket elérni. Köszönöm a munkatársaimnak természetesen azt, hogy kitartottak, hogy segítettek minket, hogy energiát nem kímélve termeltek, és ezzel biztosították azt, hogy a küldetésünk egy részét teljesítsük. És végül nem utolsó sorban köszönöm a partnereiknek, azoknak a kereskedőknek, kivitelezőknek, tervezőknek és építőknek, akik mind-mind úgy döntöttek, hogy a Mapei-el együtt élik az életüket. Hogy az építési álmaikat azt a Mapei termékeivel, a Mapei építési megoldásaival, elsőre végleges építési megoldásaival akarják megvalósítani.
Köszönöm mindenkinek, hogy ezt lehetővé tette ezt a 30 évet, 30 év sikereit. Én azt kívánom, közösen mindenkinek a csapatban, hogy még legalább 30, 60, 90, ha lehet 120 évet együtt töltsünk el, és a közös sikerekért közösen tegyünk meg mindent, annak érdekében, hogy az építési álmok még jobban, még magasabb szinten megvalósulhassanak, mint eddig. Köszönöm.